Üssük fel, s nézzük meg, mi látható abba. Gyász és rút rettenet, amit abban látunk. A töröknek dúlása, amit most eljátszunk. Nagy a riadalma Fehérvár népinek, mert híre ment a török jöttinek. Aj, oda Buda, jaj, mi lesz mennyire? Oda Buda, oda Fehérvár, oda Kópáles. Jaj, Istenem, mi lesz? Ekép sopánkodának, aggódának, s várnak jöttire az égi csodának. Ha már az el nem jön, legalább egy vezér jönne, hogy védje meg őket az Istenért. Mert sereg ugyan vala, magyares meg német, bőbeszédű talján adá az egészet, csak hogy egy vitézlő kapitány még kellett, aki állaná a bősz veszedelmet. S akkor, nagyisten, lássanak csodát, ha jóisten ide küldé Fehérvárra a vitéz kis Varkos György várkapitány, ki a törököt már többször megcsúfolta, ahol érte, ütötte meg, rúgta. Legjobb kapitánya lett így Ferdinándnak, ki akkor egyike volt a két magyar királynak. Na szóval, hogy Varkocs megérkezett, elsőbben is üdvözöltetett jó Szigeti Tamás városbíró által. Majd aztán a derék katonaság is fölesküdött, talján magyar-német egy emberként mondta, hogy a vár védelme lészen legfőbb gondja, Isten úgy segélye. Ezt látván és halván, kérem szépen, a fehérvári asszonynép úgy meglelkesedett, hogy mit sem hagyott ki a kis kapitány kényeztetéséből. A kis hős termetét mindennel elhalmozá. Jól is ment volna a sor a derék kis Varkocs kapitánynak, ha azon mód meg nem jelenik a város előtt 40 000 török. De megjelen! Erős vadpofája nagy borzadást keltett oda benne a várba. Varkocsunknak támadt már Isten érdek nagy gondja, mert a városlakók mind őt ostromlottak. Nyissa meg a kaput! Adja fel a várat! Ha ezt nem teszik, terje fel a várat! Még Szigeti Tamás is azon volt, hogy adják fel a várat! Adják fel a várat! De nem! Varkocs csak ráronta örökre! Az meg! 40 000! Csak röhögte! És akkor nézzék meg, rettentő módon szorítani kezdi a török szegény Varkocs, csak hátrálni kezdett, gyorsan esnék nagyon, de hova hátráljon? Mert nézzék, a kapu B van szárva, s a török már döfölé a gatyáját. De még ha csak a gatyáját döfölé, de szegény, ott lelé halálát. Akkor a városkapu kíváncsian nyíla, azon a török bézúdula, és 146 évre jól bézárta. Na hát, kedves közönségünk, ez volt Varkocs György várkapitány története, akit a háládatlan székesfehérváriak kizártak a kapu elé, és itt lelte a halálát, ezért áll itt Varkocs György szobra, és azt a vizes árkot jelképezi ez a kis medence, ami a városkapu előtt állott. Most pedig invitáljuk Önöket odébb a Mátyás szoborhoz, egy reneszánsz képet fogunk látni Mátyás király esküvőjének részletéről.